Sziasztok! Az elmúlt több mint 130 évben rengeteg érdekes villamos járta be a budapesti síneket, ezek közül fogok ebben a videóban 3-at bemutatni. A Budapest-Szent-Lőrinci helyi érdekű villamosvasút 1911-ben szerezte be 10 ablakos motorkocsijait. Ezeket a motorkocsikat a Best Kárta 30-as években alakította át ikerkocsikká. Azonban a 25-ös és 26-os pályaszámú motorkocsik egy egészen érdekes átalakítás részesei lettek. Egészen pontosan egy befüggesztett középrészt illesztettek a két motorkocsi közé. Ezzel egy kezdetleges csuklós motorkocsit alkottak. A motorkocsit a cég dolgozói Adélnak nevezték el. A középső rész a korhoz képest alacsony padlószinttel és 3 felszállóajtóval rendelkezett oldalanként. Adél azonban nem csak csuklós mi volt, amiatt tűnt ki a tömegből. A külsejét áramvonalassá tették. Adél sikeresen túlélte a második világháborút, az 50-es években eltávolították a befüggesztett középrészt, azonban áramvonalas külseje mindvégig különlegessé tette egészen a 70-es években történő selejtezéséig. A típusból sikerült egy párt megtartani. Ez jelenleg a BKV Városi Tömegközlekedési Múzeumban van található Szentendrén. ...1958-ban az akkor már közel 20 éve futó Stuckák mintájára a Ganz 2 prototípus villamost építette a fővárosi villamosvasút számára. A villamosok különlegességét az adta, hogy az akkor már megszokott acélváz helyett a villamosok felépítéséhez alumíniumot használtak. Később az Ikarus is épített alumíniumvázas járműveket, igaz, azok is csak a prototípus szintjéig jutottak el. Bár a villamos alapjául a Stuka szolgált, a forgóvázait és a motorjait mégis az UV-tól örökölte, amit akkor már javában gyártottak. A kísérlet célja az acél és alumíniumvázas konstrukció összehasonlítása volt. A két konstrukció közül az alumínium került ki győztesen, azonban az elkövetkező években inkább az acélt preferálták, hiszen azt könnyebb volt beszerezni. A két villamos a kísérleti járművekhez hasonlóan a 3700-as pályaszámcsoportba került. Talán az egyik legfeltűnőbb jellegzetessége volt a típusnak, hogy a középső ajtó nem tolóajtó, hanem ráncajtó volt, amit az akkori buszokból már ismerhettek az utasok. A 3710-es és a 3711-es a Hungária kocsiszínben kezdték pályafutásukat, legtöbbször a 2-es vonalon futottak. Végül a 60-as években helyezték át Óbuda kocsiszínbe, és Óbuda kocsiszín általában az 5-ös vonalra adta ki, azonban felbukkantak a 33A villamos viszonylaton is. A két úzét 1977-ben selejtezték. A 3711-est elbontották, a 3710-est a Székesfehérvári Alumíniumipari Múzeum vásárolta meg kiállítási célból. A különleges villamos 24 éven keresztül állt a múzeum udvarában, 2001-ben vásárolta meg a mai VIS. A villamost a járműjavító udvarában helyezték el, ahol a mai napig áll. Az UV-t nem kell bemutatni. Magyarország egyik legismertebb villamos típusa. Több mint 50 éven keresztül szállította az utasokat Budapest villamos vonalain. A kultikus típus két példánya 1962-ben egészen érdekes kísérletalanyai lettek. Az eredetileg felújításnak szánt Bengáli után a füzesi főműhely egy újabb csuklós típus tervezett kialakítani. A 11. kerületi főműhely kapuján 1962-ben gördült ki a 3799-es pályaszámú csuklós UV. A 3235-ös pályaszámú UV1 és a 3258-as pályaszámú UV2-es villamosok közé egy középrészt függesztettek be. Emiatt szerkezete hasonlított a Bengálira. Azonban fontos megjegyezni, hogy a Bengáli tengelyeinek száma fele akkora volt, mint a csuklós UV-nak, emiatt sokkal nehezebben fordult, így nagyrészt csak egyenes szakaszokon tudták volna használni. Mindezt tetézve a motorok felét is kiszedték, hiszen csak így tudták volna beilleszteni a középrészt. A nehézkesen forduló gyenge csuklóst 1966-ban alakították vissza motorkocsikká. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett. Ha esetleg van bármi olyan dolog, amin változtatnom kéne, akkor ne habozzatok, írjátok le, szívesen fogadom az építő jellegű kritikákat.